Létezik egy állat, ami gyorsabb, mint egy sportautó. Egy másik akkora, hogy a szíven nagyobb, mint egy ember. És van olyan is, ami a saját testsúlyának az 50-szeresét képes felemelni. Ebben a videóban megmutatom a világ legdurvább állati rekordjait, legalábbis egy részét, a leggyorsabbtól a legerősebbig, és néhánytól konkrétan le fog esni az állad. Lessünk rá! Az első állat a listán a gepárd, a föld leggyorsabb lakója. Képes 110-120 km/órával sprintelni, ami rövid távon még a sportautókat is megszégyeníti. Csak képzeld el, 3 másodperc alatt 0-ról 100 km/órára gyorsul. Körülbelül mint egy Tesla. Ez a sebesség lehetővé teszi számára, hogy a legfürgébb zsákmányt is elkapja a szavannán. A gepárd teste kifejezetten a sebességre lett optimalizálva. Hosszú lábak, rugalmas gerinc és egy hatalmas farok, ami kormányként működik a fordulásoknál. Emellett az orrnyílásai nagyobbak, hogy több oxigént juttasson a tüdőjébe, a szíve és a tüdőkapacitása pedig elképesztően nagy, hogy bírja ezt a rövid, brutális erőfeszítést. Érdekes, hogy a gepárd sprintje csupán 20-30 másodpercig tarthat, utána már pihenőre szorul, mert a teste gyorsan felmelegszik. A lábai mellett a karma is kicsit különleges, nem teljesen visszahúzható, így extra tapadás biztosít a gyors irányváltásokhoz. És ne felejtsük el a szemét, a gepárd látása rendkívül éles, ami lehetővé teszi, hogy akár több 100 méterről észrevegye a zsákmányt. A szeme mellett található sötét csíkok csökkentik a napfénytől érkező tükröződést, így mindig a célra tud koncentrálni. A második állat a listán a kékbána, ami a legnagyobb létező élőlény a Földön. Egy felnőtt kékbána akár 30 méter hosszú is lehet, és súlya elérheti a 200 tonnát, ami nagyjából 33 elefántnak felel meg. Gondolj bele, a szíve akkora, mint egy kis autó, és minden dobbanással több 100 liter vért pumpál át a testén. A kékbána torka viszont meglepően kicsi a testméretéhez képest, ezért az apró planktonok alkotják a fő táplálékát. Egy nap akár 4 tonna planktonnal is táplálkozhat, szűrőnyelve segítségével kiszűrve a vizet a táplálékból. Érdekes, hogy a kékbánák hangja elképesztően erős. A mély, rezonáló hívásuk több 100 kilométerről is hallható a vízben. Ez segíti őket, hogy kommunikáljanak a távoli társaikkal az óceán hatalmas területén. És bár hatalmasak, a kékbánák szelíd óriások, az emberre nem jelentenek veszélyt. A természet csodálatos példái annak, hogy mekkora és erőteljes is lehet az élet, mégis békés. Ha valaha látod őket a nyílt vízen, az élmény egyszerre félelmetes és lenyűgöző, hiszen ekkora lényt látni a valóságban szinte hihetetlen. Az afrikai elefánt a föld legerősebb szárazföldi állata. Ezek az óriások akár 6 tonnát is nyomhatnak, és könnyedén elmozdítanak több 100 kilogrammos tárgyakat, amit egy ember vagy akár egy teherautó sem tudna. Az ormányuk igazi multifunkciós eszköz. Képesek leveleket tépni a fákból, vizet felszívni, és akár hatalmas ágakat is mozgatni. Az elefántok rendkívül intelligensek, problémákat oldanak meg, eszközöket használnak és összetett társas kapcsolatokban élnek. Családtagjaikról hosszú éveken át gondoskodnak, a felnőtt elefántok a fiatalokat védelmezik és tanítják a túlélés fortéjaira. Érdekes, hogy az elefánt bőre rendkívül vastag, mégis érzékeny. A hőtől és a napfénytől véd, de egyaránt érzékeli a legfinomabb érintést. A fülük hatalmas, és nem csak a hallásban segít, hanem a testhő szabályozásában is szerepet játszik. Az elefánt hangja pedig elképesztően sokféle. A mély morajtól a magasabb, szinte síró hangig kommunikálnak egymással, akár több kilométerről is hallhatóan. Ezek a tulajdonságok teszik az afrikai elefántot egyszerre hatalmasnak, intelligensnek és csodálatra méltónak. A vándorsolyom a levegő leggyorsabb ragadozója és a világ legélesebb látásával rendelkező állata. Zuhanás közben akár 300 km/órás sebességre gyorsulhat, miközben észreveszi a legapróbb mozgást is a földön vagy a levegőben. Szemei olyan élesek, hogy több kilométerről is képes kiszúrni a zsákmányt, és a sötét csíkok a szemén csökkentik a napfénytől érkező visszatükröződést, így mindig a célra tud koncentrálni. A vándorsolyom a levegőmestere, minden mozdulatát precízen koordinálja, a szárnyait, farkát és karmát használja a gyors irányváltásokhoz, így a legfürgébb madarak vagy kisebb emlősök sem menekülhetnek előle. Ez a kombináció, elképesztő sebesség, éles látás és kifinomult manőverezés teszi a vándorsolymot szinte tökéletes ragadozóvá, aki a levegőben szinte legyőzhetetlen. Bámulatos látni, ahogy egy pillanat alatt zuhanásba kezd, és hihetetlen pontossággal ragadja el a zsákmányát,
mintha minden mozdulatát előre megtervezte volna a természet. Az óriás teknős a Föld leglassabb, de egyben a legkitartóbb élőlényei közé tartozik, hiszen akár 100-150 évet is megérhet, egyes példányok pedig több mint 180 évet is elértek. Élete során rengeteg változás lát a környezetében, és ezek az évszázadok alatt felhalmozott tapasztalatok rendkívül értékessé teszik őt. Teste masszív és erős, páncélja pedig kiváló védelmet nyújt a ragadozókkal szemben. Bár mozgása lassú, ez a lassúság segíti a túlélést, kevesebb energiát használ és hosszú ideig képes fenntartani az élet folyamatait. Érdekes, hogy az óriás teknősök későn érnek csak szexuálisan éretté, de amikor elérik a kort, képesek generációkon átívelő túlélést biztosítani fajuknak. Az óriás teknősök nyugodt, türelmes természetűek, de a túléléshez elengedhetetlen stratégiákat és bölcsességet hordoznak magukban. Egy ilyen hosszú életű állat szemszögéből a világ lassan, de biztosan változik, és minden pillanat értékes tapasztalatot ad, ami az élet titkait tanítja meg. A hangya apró mérete ellenére elképesztő erővel rendelkezik, képes saját testsúlyának akár 50-szeresét is felemelni, ami emberi mértékkel olyan lenne, mintha valaki egy autót emelgetne a kezével. Ez a hihetetlen erő lehetővé teszi számára, hogy ne csak táplálékot cipeljen hosszú távon, hanem együttműködve más hangyákkal hatalmas tárgyakat is elmozdítson a fészekbe. A hangyák társas életmódja szintén lenyűgöző, minden egyes egyed pontosan tudja a feladatát, és együttműködve képesek bonyolult építményeket létrehozni, akár föld alatti labirintusokat, vagy hatalmas fészekrendszereket. Az apró testük ellenére ezek a kis munkások a természet egyik legkitartóbb és leggazdaságosabb élőlényei. Ez az apró, de hihetetlenül erős lény tökéletes példája annak, hogy a méret nem határozza meg a teljesítményt. A természetben a stratégia, a kitartás és az együttműködés legalább annyira számít, mint az erő. A polip a tenger egyik legcsodálatosabb és legintelligensebb gerinctelen állata. Képes megoldani bonyolult feladatokat, például kinyitni üvegeket, álcázni magát a környezetével és eszközöket használni a túléléshez. Teste teljesen rugalmas, és bár nincs csontváza, a karjai rendkívül erősek és mozgékonyak, ami lehetővé teszi, hogy akár szűk résekből is kijusson. A polip elképesztő álcázó képességekkel rendelkezik, a bőre színét, mintázatát és textúráját változtatva teljesen beleolvad a környezetébe. Ez nem csak a ragadozók elől való menekülésre szolgál, hanem a zsákmány megfigyelésében is előnyt jelent. Emellett a polipok nagyon kíváncsiak és tanulékonyak, képesek memóriát használni, megjegyezni útvonalakat és trükköket, ami szokatlan az állatvilág ezen szegmensében. Ez a kis intelligens tengerlakó bizonyítja, hogy a tudás, a stratégia és a kreativitás legalább olyan fontos a túlélésben, mint a gyorsaság vagy az erő. És a polip minden egyes mozdulatával a természet hihetetlen találékonyságát mutatja meg. A zsiráf a világ legmagasabb állata, amely akár 5,5-től 6 méterig magasra is megnőhet. Ez a hihetetlen magasság lehetővé teszi számára, hogy elérje a legfelső faágakat, ahol a levelek a legfrissebbek és legízesebbek, amit más növényevők nem érnek el. A hosszú nyaka és nábai mellett a zsiráf szíve is rendkívül erős, hogy a testét hatékonyan ellássa vérrel, a fejéig, még a legmagasabb pontokon is. A zsiráf látványa lenyűgöző, a hosszú nyak, a magas test és a jellegzetes foltokkal tarkított bőr egyedülállóan elegáns. Ezek az állatok rendkívül szociálisak, kisebb csoportokban élnek, figyelik egymást, és szükség esetén védelmezik a fiatalokat a ragadozóktól. Érdekes, hogy a zsiráfok ritkán alszanak, és akár mindössze 10-20 percet pihennek egy nap alatt, legtöbbször állva. Ez a folyamatos éberség segíti őket a túlélésben, miközben testük hatalmas mérete és magassága miatt kevés természetes ellenségük van. A zsiráf minden mozdulatával a természet egyedülálló mérnöki csodáját mutatja meg, eleganciát és erőt ötvözve egyszerre. Minden egyes állat más-más képességgel rendelkezik, és mindegyikük tökéletes példája annak, hogy a túléléshez különféle stratégiák és képességek szükségesek. Ezek voltak a világ legdurvább állati rekordjai. Legalábbis egy kis része. Te melyik állatot találtad a legmeglepőbbnek? Ha tetszett a videó, kérlek nyomj egy lájkot és iratkozz fel a csatornára. Írd meg kommentben a véleményed, vagy azt, hogy mire lessünk rá legközelebb.